Geci! Bazd meg! Volt egy nagyon sketchy pillanatom, bazd meg. Na, menjél. Pálya! Hat darab ment izére, érkezőre. Na, ez már jó. Andi mehet? Mehet. Ez a Ucsó. Ucsó. Jó. Az mi? Tessék? Már megy. Menjél. Pálya! Geci. Máté, piros? Mi? Piros. Ó, ja, aha. Pálya! Fasz a dörtpálya, meg geci. Na, Andi?
Ez mikor? Ez pedig milyen kanyar van. Hát egy kanyar bányítosokat. Ez brutál. Látok meg a végén. Na és az emmiket bírunk ugrani? Anya, ide jobbra! Itt mondjuk ott jobb oldal, itt nem lehetne ugrani. Jobb oldali? Ezt lehet középen. Nincs! Nincs! Hát attól függ, merre mész. Ez maximum. Lopott bicaj? Nézzük, mit tudunk. Ó, bazd meg flat. Azt a kurva. Ó. Pálya! Azt a kurva. Bazd meg! Pálya! Pálya! Bazd meg! A faszom! Hú, geci! Oh. Ja, ment a GoPro, ugye? Megyünk? Mész? Pálya!
Lopott Vicaj part 2. Nézzük, mit tud a núk. Pálya! Bazd meg! Ezzel sem megyek végig. Jézus! Na srácok, utolsó kör kamerán. Azután már nem kamerázok, mert már nem bírja a GoPro. És akkor nézzük utolsó körben, mit intézünk. Máté, most az aljáig jössz? Nem, az első. Aha. Akkor most én is rámegyek az elsőre. Megyek. Pálya! Oh. Ez jó volt, ez már majdnem megvolt. Fincsa. Nézzük a többieket. Azaz! Szép volt. Ez sem volt meg ízre. Kiadta átat. Nem, megvolt. Nem, kiadta. Nem volt meg, geci. De fasza. Na mindegy. Köszi srácok, hogy megnéztétek a videót. Csumi.